A gerinccsigolyákat egymástól elválasztó porckorong nem rendelkezik saját ér- vagy ideghálózattal. Nem rendelkezik saját érhálózattal, tehát a számára szükséges tápanyagokat a környező szövetekből szívja magába. És nem rendelkezik saját ideghálózattal sem, tehát bármi történik a porckoronggal, nem érezzük. A fájdalom akkor jelentkezik, amikor a porckorong hozzáér a környező szövetekhez, ahol már futnak idegvégződések. De hogy tud a porckorong hozzáérni a környező szövetekhez? Az évek során a helytelen testtartás fokozatosan terheli a gerinccsigolyákat és a porckorongot is. A porckorong ezért elkezd hátrafelé türemkedni, hátrafelé boltosulni, és ahogy a külső szilárdabb része egyre inkább megadja magát, egyre inkább hátra boltosul, amíg egyszer csak el nem éri, és el nem kezdi irritálni, nyomni a környező szöveteket. De ez akár millimétereken is múlhat. Tehát élhet valaki évekig tünetmentesen és fájdalommentesen kiboltosuló porckorongsérdel. Egészen addig, amíg a kiboltosult porckorong meg nem teszi még azt az 1 millimétert, vagy ezt az 1/10 millimétert, és hozzá nem ér a környező szövetekhez, elkezdi nyomni, elkezdi irritálni például a mögötte lévő hátsó gerincszalagot, vagy éppen a gerincből kilépő ideget. Ekkor jelentkezik először fájdalom, ekkor fordulunk orvoshoz, és ekkor kerül diagnosztizálásra a porckorongsér.